Úgy, ahogy Zsolt elmondta, együtt kollégák voltunk a teológián, és most szeretnék megosztani veletek én is egy tapasztalatot, láttam, hogy mindenki nagyon bele van jöve a tapasztalatokba. Az egyik gyülekezetemben az történt, hogy a bizottsági gyűlésben felhoztam a testvériségnek, a bizottságnak, hogy kellene valamilyen missziós tervet végezzünk, valamihez hozzáfogjunk. Hát természetesen a válasz az volt, hogy persze, valamit kell tenni ebben a faluban, és az első kérdésem az volt, jó, hát akkor mit teszünk? Ezután, amiután ezt a kérdést feltesszük, az történik, amit a Jelenések könyvében úgy olvassunk, hogy mintegy fél óráig csend vala. És akkor senki sem szól semmit, vagy hogyha valaki mond egy gondolatot, vagy egy tervet, akkor a legelső megjegyzés az, hogy hát atyafi, ez nálunk nem működik. És akkor megvárom még a következő fél órát, utána mondok még egy valamit, azt mondják, jaj, hát ez sem működik nálunk. És utána hagytam, hogy ők mondjanak egyet. Javasoltak is egy projektet, és amikor elmondta félve mondta el az a valaki, nem csak egy testvér szólott fel, hanem mindenki azt mondta, jaj, hát ez aztán tényleg nem működik. Úgyhogy oda jutottunk, hogy azt sem tudtam, mihez lehet hozzáfogni. És mivel rendelkezésünkre állt ez az egészségkaraván, gondoltam, hogy megpróbálom, hadd lássuk, hogy hogyan fog működni, mivel jár ez, és hogyan lehet az emberekhez közeledni. A legtöbb embernek az a félelme, hogy vajon mit fognak mondani, vagy mit tesznek, ha megtudják, hogy adventisták vagyunk. Ez az egészségkaraván, nem tudom, hányan láttátok ezt a buszt? Elég sokan. Hányan vettetek részt ilyen tevékenységben a busszal? Oké, hát vannak egy páran. Tehát ez egy nagyon jó módszer véleményem szerint, legelső sorban az emberek egészségének a felmérése érdekében. Ne gondoljátok azt, hogy ez lehetőséget ad prédikálni. Hogyha így akartok ehhez nekifogni, akkor inkább ne fogjatok. Ezzel a busszal azt lehet tenni, úgy, ahogy a feliratot is látjátok, hogy hát egészségügyi felmérések, vérnyomásmérés, testtömegindex, és ami különleges, az, hogy van egy szakavatott tanácsadó, aki elmondja azt, hogy mit lehet javítani az életmódon. A legtöbb gyülekezetben azt mondták, hát vérnyomásmérés, azt a patikában is elvégzik, a zsírt nem tudták azt, hogy most koleszterinmérés vagy nem, azt mondták, valahol azt is lemérik. Ezzel nem hozunk semmilyenféle újdonságot az embereknek. Igen ám, viszont ez a tanácsadás éppen az. Ez a legérdekesebb és legfontosabb része az egész tevékenységnek, mert az orvosoktól eltekintve, most én tiszteletben tartom mindazokat, akik orvosin vannak, vagy orvosok akarnak lenni, a jó dolog az, hogy itt nem gyógyszeres kezelést ajánl az a tanácsadó, hanem életstílus változtatást. Nagyon sokan eljöttek, elvégezték a méréseket, készítünk nekik egy ilyen lapot, ahova fel van írva minden, és a végén egy pozitív hozzáállással távoztak el. 2 kerületben is levezettem ezt a tervet, tehát minimum 3 hetet kell ezt tenni, mert tulajdonképpen az első hét az, amikor az emberek megismerik, az emberek látják, hogy te valamilyen furcsa nagy fehér busz forog itt a faluba, és akkor a második hét az, amikor bátorságot vesznek, és eljönnek, hogy megnézzék,
hogy ezek az emberek ott mit tesznek. Nagyon röviden elmondom, hogy milyen állomások vannak. Tehát az első asztalnál ott felírják a nevet, a kort, megmérik a magasságot és a testsúlyt, és ugyanakkor, ha akar részt venni az a személy, aki ott van, egy egészségügyi előadáson, amit lehetőleg a jövőben megszerveznénk, akkor elkérjük a telefonszámát. És így marad egy elérhetőség, hogyha majd szervezve lesz valamikor a jövőben, értesítjük és felvesszük vele a kapcsolatot. Utána vérnyomásmérés, testtömegindex, úgy, ahogy elmondtam, és a legvégén persze a tanácsadás. Lehet, hogy volt máshol is ez megszervezve, a gyülekezetben, vagy a kerületekben, a falvakban, vagy városokban, de elmondhatom azt, hogy amikor az emberek meglátják a buszt, akkor az érdekes. Még egy másik dolog, külföldön úgy tudom, hogy a méréseket bent a buszban végzik, mert a busz így van felépítve. Hát, hogyha bemegyünk a buszba, ott nagyon modern felszereléssel rendelkezik, pont olyan, majdnem mint egy orvosi rendelő, az egyik fele, meg a másik fele egy könyvtár, ahol polcok vannak, és ott könyveket lehet kirakni. Nálunk egy kicsit mások az emberek, még valaki mondta ezt a részletet, hogy itt a kultúra egy kicsit más. Ezért sokkal jobban közelednek az emberek, hogyha a busz elé, vagy a busz mellé valahova felhúzunk két ilyen sátrat, kirakjuk az asztalokat, és akkor ez egy olyan átlátszóságot ad az egésznek, hogy az emberek nem vonakodnak, nem félnek attól, hogy vajon bemegyek a buszban, ott mit csinálnak velem. Hanem látják azt, hogy mi történik, és így az ember kapcsolatba kerül azokkal, akiket talán másképp nem lehet elérni. Legelső sorban itt is azt mondták a gyülekezetből a testvérek, hát mi itt ismerjük az embereket, itt nem fog eljönni senki, és ha el is jön, csak azzal marad. Volt olyan, aki eljött, és úgy is ment el. Volt, aki eljött, és tényleg több kérdést tett fel, mint amennyit mi gondoltunk volna. Ha jól emlékszem, amikor Gyergyószent Miklóson volt a busz, volt olyan nap, hogy 120 személy is megfordult ott. Kisebb falvakban úgy 15-20, lehet 30 személy is eljön, de igazából nem a mennyiség érdekel bennünket, hanem az, hogy felvegyük a kapcsolatot velük, és tovább folytatjuk, és ápoljuk ezt a kapcsolatot azért, hogy az emberek érdeklődését elnyerjük. Tehát nem tudom, hogyha elmondtam mindent, ami érdekel benneteket ezzel kapcsolatosan. Véleményem szerint ez egy nagyon jó módszer ahhoz, hogy az embereknek bemutatkozzunk. Az emberek nem azt fogják mondani, hogy ezek szektások, nem azt fogják mondani, hogy ezek húsvétkor könyvvel jönnek, nem piros tojás után, hanem azt fogják mondani, hogy ezeket az embereket érdekli a mi egészségünk. És ezért mondtam az elején, hogy ezzel a busszal nem prédikálni indulunk, hanem úgy, ahogy olvassuk a profétaság lelkében is, az emberek bizalmát nyerjük meg hamarabb ezzel. Próbálta megértetni mindenkivel azt, hogy ezzel ezt kell tenni. Tehát az embernek elmondani azt, hogy mi azért vagyunk itt, hogy az ön egészségét felmérjük, és hadd lássuk, ha lehet azon valamit segíteni. Valószínű, hogy sokan azt fogják mondani, hogy én szeretem a szalonnát, és én arról nem mondok le, vagy én szeretem a kávét, vagy én szeretem az alkoholt, és én azzal élek, de nem kell feladni. Röviden még elmondom azt, hogy volt egy néni, aki eljött a buszhoz, egy idős néni,
Zajzomban volt ez, lehet egyesek hallottatok erről a faluról, és a vérnyomás mérő nem mérte le a vérnyomását. Először azt gondoltuk, hogy elromlott, de megmértük egy másikkal, ugyanilyen elektromos digitális kijelző nem mérte le, és a Bartus József testvér, ő volt velünk, ő volt a tanácsadó, azt mondta, hogy itt feltétlenül valamit kell tegyünk, mert azért nem méri meg a vérnyomást, mert olyan nagy, hogy nem tudja kimutatni. A vérnyomásmérő csak 250-ig mér. Adott neki akkor ott helybe egy valamilyen gyógyszert, és vártunk egy fél órát, újra megmértük, csak nem mérte meg. Aztán kihívtuk a mentőt. Itt láttuk azt, hogy már a tudomány meghalad bennünket, tehát mi hiába próbáltunk volna valamit, ezért ki kellett hívjunk valakit, aki jobban ért hozzá. A mentősök megmérték, valami 280 plusz volt a gyógyszerrel, tehát amelyik még állítólag lehozta. Abba a helybe be is vitték a kórházba, és a mentős, aki nem adventista, elmondta a néninek, azt mondta, örvendjen és köszönje meg ezeknek az embereknek, mert hogyha nem visszük be, ha így marad ez tovább, lehet, hogy holnap már csak a fekete mentővel ment volna el innen. Úgyhogy voltak ilyen tapasztalatok is, és hogyha lehetőség van, hogyha alkalmatok van rá, nogassátok a lelkészt, vagy nogassátok a gyülekezetet, hogy hívja el, hozza el a buszt, mert egy nagyszerű alkalom azért, hogy az emberek megismerjenek. És én gondolom, hogy ilyen módon egy pozitív benyomást keltünk az emberek részére. Hogyha van valakinek esetleg kérdése ezzel kapcsolatosan, ez azt jelenti, hogy vagy megértettetek mindent, vagy semmit. Vagy a harmadik verzió, hogy kezdjünk el aludni. Szeretném, hogy énekeljünk egy éneket, lehet, hogy ez még egy kicsit felébreszt bennünket. A 476-os számú éneknek az első verszakát. Közben elmondom Edmondról annyit, mivel láttátok eddig is, hogy mindazon meghívottak, akik különböző üzenetekkel szolgáltak, missziós lelkületű személyek voltak. Edmond is többször volt különböző missziós utakon, úgy Malawiban, mint Indiában a Jóistenről tett bizonyságot. Megkérlek, álljunk fel! Helyet foglalunk. Elsősorban meg szeretném köszönni a meghívást erre a konferenciára. Én igazából nem tudtam, hogy kinek, vagy milyen fiataloknak fogok itt beszélni, és ahogy észrevettem, egy kicsit másképp képzeltem el a hozzáállást, a lelkesedést, a tevékenységet, tehát egy kicsit alacsonyabb volt az elvárásom, de nagyszerű dolog az, hogy ilyen pozitívan és ilyen bátran vállaljátok
azt, amire Isten hív, amire hív mindannyiunkat. Igen. A lelki oldalán szeretnék arról beszélni, hogy milyen módszert alkalmazhatunk, vagy milyen módszer van nagyobb hatással az emberekre, amikor a missziómunka vagy a lelki tevékenységről beszélünk. Milyen módszereket szoktatok ti használni, amikor Isten munkájáról van szó? De egyről már beszéltünk, ugye? Könyvosztogatás. Ez volt az egyik. Milyen más módszert ismerünk? Fáradtak vagytok, ugye? Sorozatos evangelizáció. Igen, köszönöm. Lelki gondozás, beleértve látogatást, ugye? Igen, tanácsadás. Igen. Barátság. Igen. Bibliakör. Igen, tehát a mi jellemünk, a hozzáállásunk. Igen. Köszönöm a válaszokat. A profétasság lelkében, úgy, ahogy már említettem, van egy módszer, amit Ellen White úgy nevez, hogy Krisztus módszere. Hányan hallottunk vagy olvastunk erről? Emlékeztek, hogy miről van ott szó? Igen? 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 Igen, ez az első. Tehát ez volt a legelső lépés, amit Jézus tett. Az emberek közé vegyült. Valahogy, valamilyen szinten mi ezt nem nagyon tesszük. És hogyha őszinték akarunk lenni magunkkal legelső sorban, be kell vallanunk azt, hogy így sokszor mi másképp tesszük, mint ahogy Jézus tette. Jézust ismerték az emberek. Sok helyen jártam, és amikor elbeszélgetünk, vagy elmondom azt, hogy milyen célból jöttünk, és hogy kik vagyunk, az emberek nem is hallottak. Van még valaki olyan, akit a Biblia, akit a lelkiség érdekel. Tehát a legelső dolog az, hogy az emberek ismerjenek, tudjanak rólunk. A második lépés, amit tett, megnyerte, együtt érzett velük. Ezt kétféleképpen lehet tenni. Színből vagy szívből. Mit gondoltok, melyik hatásosabb? Szívből, ugye? Egyértelmű. Nem olyan nehéz, mégis nem egyetemre, hanem őszintességre van szükség. Higgyétek el, az emberek tudják, az emberek érzik azt, amikor valaki őszintén együtt érez velük, vagy csak úgy bólogatja a fejét, és azt mondja, igen, igen, nem, nem, és amikor vége, azt sem tudja, hogy hívják, vagy kivel beszélt, vagy mit mondott el. Tehát ami nagyon fontos, és újból említem, ide nem kell külön egyetem, vagy iskola, az, hogy együtt érezzünk az emberekkel. Figyeljétek meg, vannak olyan személyek, idősök vagy fiatalabbak, akik ezt tudják tenni, anélkül, hogy valahol tanulták volna. Biztos a ti életetekben is van olyan személy, akivel szívesen elbeszélgettek. Azért, mert az ember megért, azért, mert érzitek azt, hogy azt az embert érdekli, amit ti elmondtok neki. Egy következő lépés a szükségletek kielégítése. Na most természetesen, hogy a legtöbb ember a szükséglethez a pénzt vagy az anyagi javakat sorolja fel. Mire van szüksége? Pénzre, minél többre.
Persze, hát kinek nincs szüksége erre. Viszont az emberekkel meg kell értetni azt, hogy ez sokszor téves lehet. Az ember úgy érzi, hogy neki pénzre van szüksége, de figyeljük meg, hogy az ember bármennyit kap, sohasem elég. És mindig ugyanez a szükséglet. Sohasem lehet kielégíteni ezt a vágyat. Úgyhogy valahol máshol kell dolgozni. És az emberrel meg kell értetni, és nem is olyan nehéz ez, hogy legtöbbször nem pénzre, hanem támogatásra, vagy jelenlétre, egy személyre van szüksége. Hogyha figyelmesen elolvassuk a tékozló fiú példázatát, ez a részlet nagyon élesen kiáll. A tékozló fiú az volt, aki azt gondolta, édesapám, nekem mire van szükségem? Egy tiszta új BMW-re, pénz, hogy a barátokkal szórakozzak, menjek el valahova messze, ahol jó szórakozó helyek vannak, nem mint itt nálunk a faluba, és aztán ott öröm és boldogság. És ami után ezt megtette, mire jött rá? Hogy ő elutasította az édesapját, édesapja fölé helyezte a pénzt, a vagyont, mert tulajdonképpen a vagyon csak akkor kérik ki, vagy akkor jogos megkapni, amikor a szülő meghal, és ő ezt tette a szülővel. Édesapám számomra már nem él, de az ő pénze értékes nekem. És amikor a pénz elfogyott, akkor rájött. És a Lukács evangéliumában, hogy fel van jegyezve a 15. fejezet 17. versében, látjuk azt, hogy azt mondja az íge, amikor magához tért, vagy magába szállt, akkor rájött, hogy ez fordítva van. Nem pénzre volt szüksége, hanem szülői szeretetre, együttérzés, megértésre. Egy következő lépés, Jézus megnyerte az emberek bizalmát. Gondolkoztatok-e valaha azon, hogy ti mennyire vagytok bizalmasak a barátotok számára? Például a szomszédotok elmer menni, kirándulni, úgyhogy azt mondja neked, tessék, itt van a házamnak a kulcsa, én 2 hétig el leszek utazva, minden pénzanyagi javam, ékszer mind bent van, és odaadom neked, szeretném, hogy te vigyázzál rá, amíg én visszajövök. Megteszi ezt veletek a szomszéd? Jobban mondva, úgy ismer titeket a szomszéd vagy a barát, hogy ezt megmerné tenni? Hogyha igen, akkor ez nagyon jó. Sajnos sokszor olyan szomszédok vannak, hogy nem is ismerjük, vagy ők nem ismernek bennünket. Ez nem egy első lépés, amit Jézus tesz. Ez már a 4. lépés, ami már egy mélyebb kapcsolatról szól. És a legutolsó az, amit Ellen White úgy jegyez meg, hogy csak akkor hívta, hogy őt kövessék, ami után mindezeket a lépéseket megtette. Hogyha fordítva próbáljuk alkalmazni ezt, akkor nem fog működni. Hogyha mi elmegyünk az emberekhez, és azt mondjuk, gyertek, és utána próbáljuk dédelgetni, kozmetizálni, leszedni a fülükről ezt, vagy hosszabb ruhát adni, vagy így, ez így nem fog működni. Lehet, hogy valamikor rég erőszakolva, vagy lehet a kultúra megengedte, de manapság ez nem működik, és ti fiatalok nagyon jól tudjátok, és tudjuk ezt. Hogy ma az emberek, hogyha nem bíznak benned, akkor nem ér semmit, sem az elhívás, sem a könyv, sem az elmondott szó. Mit látunk, amikor egy falun keresztül megyünk? Mit láttok? Amikor autóval utaztok, és keresztül mentek egy falun. Semmit? Házakat, nagyszerű. Mást? Termőföldeket. Más egyebet?
Hogy? Templomot. Más? Embereket. Csak most látjuk az embereket, ugye? Ezzel a képpel csak azt akarom ábrázolni, amire Jézus megtanította a tanítványokat. Jákob kutyánál Jézus megáll, és a tanítványok elmennek élelmet venni. Ők abban a faluban ezt látták. Bemegyünk egy boltba, veszünk egy kenyeret, vagy amit ott kapunk, eszünk, azzal jövünk és kész. Ezt látták ők. Semmi mást. Jézus ennél többet lát. És tulajdonképpen ugyanazt a falut nézték, mind az egészen. Ugyanazokat a házakat, ugyanazokat az embereket. A különbség az volt, hogy Jézus látta a lehetőséget. Ott is, ahol nagy kutya volt az udvaron, ott is, ahol nem volt kutya az udvaron, vagy ott, ha egy ember lakott, vagy ha 5 ember lakott. És én hiszem, meg vagyok győződve, hogy mi sokkal többet elérnénk, hogyha az embereket és a világot úgy látnánk, ahogy Jézus látja. Ő nem azt nézi, hogy egy ember szegény vagy gazdag. Habár ez nekünk sokszor egy előítélet, és nem tudatos. Nem mi látjuk, és már tudjuk, hogy ez milyen társadalmi réteghez tartozik. Mi tudjuk, hogy ezzel, gondoljuk, hogy ezzel valamire jutunk, vagy nem. Hogyha valaki megszólal, elmond 2-3 gondolatot, tudjuk már, hogy körülbelül mennyi iskolája lehet. Nem is kell megszólaljon, ha leír 2-3 mondatot, arról is meg lehet ezt ítélni, habár nem sokszor valós. De mi az embereket így bélyegezzük, és akkor adunk nekik 1%-ot. Lehet, hogy 25%-ban van esélyem ezzel az emberrel. A különbség az, hogy Jézus nem így nézte az embereket. Ő 100%-ot adott mindenkinek. És itt meglátszott az eredménye is ennek a felfogásnak, ennek a megközelítésnek. Egy másik bibliai személyt szeretnék itt megemlíteni. Biztosan hallottatok Keresztelő Jánosról, ugye? Igen, aki hallott, kérem, hogy emel fel a kezét. Köszönöm, ezt azért is teszem, hogy ne aludjatok el. Hol prédikált Keresztelő János? Hol? A pusztában. Elgondolkoztam többször, hogy miért pont ott. Az egy nagyon, de nagyon alkalmatlan hely. Hogyha elmegyünk egy helységbe evangélizációt tartani, ugye említve volt ez a módszer is, hogy sorozatos evangélizációt. Ki az, aki a falu szemétdombját válassza? Senki. A legnagyobb, a legszebb, legfontosabb és a lehet a legdrágább termeket, helyeket keressük. Azért, hogy az embereknek benyomást keltsünk ezáltal, és nem mondom, hogy ez rossz. Ez nagyon jó lehet, hogyha együtt jár azzal, ami Keresztelő Jánosnak is volt. És ez a Szentlélek ereje. Keresztelő János kimegy a pusztába, és elkezd ott prédikálni. Ki tudja, lehet, jött 1-2 ember, hallották, a kövek is hallották, a sakálok is hallották, és bárki, aki a pusztában volt. De telik az idő, és mind több és több ember jön. Kinek prédikál Keresztelő János? Fiataloknak? Időseknek? Nőknek? Férfiaknak? Gazdagoknak? Szegények? Mindenkinek. Ugye, mi nem nagyon tesszük ezt. Egy alkalommal elmentünk könyveket osztani a gyülekezetből egy páran, és Brassótól olyan 70 kilométerre volt ez a falu, vettük a házakat sorra.
És eljutunk egy házhoz, és úgy ketten mentünk mi is, ahogy a Biblia tanácsolja. Én egy idősebb hölgyel kerültem egy csoportba, elérünk egy házhoz, és azt mondja ez a testvérnő, ide nem megyünk be. Mondom, miért nem megyünk be? És azt mondja, figyeld meg, hogy milyen virágok vannak felakasztva a bejárathoz. És mondom, milyen virágok? Hát műanyag virágok, ilyen művirágok. Azt mondja, itt biztos se magyar, se román nem lakik, úgyhogy ide nem megyünk be. Nem akartam nagyon erőltetni, vagy feszíteni a dolgot, tovább mentünk, de elgondolkoztam azon, hogy vajon Jézus ugyanezt tette volna. Vajon kikerüli azt a házat azért, mert az, aki ott lakik, egy bizonyos kultúrához, vagy társadalmi réteghez tartozik? És a valóság az, hogy sokszor mi próbáljuk kiválogatni a hallgatóságunkat. Nem szólunk csak a fiatalokhoz, vagy nem szólunk csak az idősökhöz, vagy csak azoknak, akik ennek vagy annak megfelelnek. Keresztelő János mindenkinek szólt. Romainak, katonának, farizeusnak, írástudónak, egyszerű embereknek, és aki eljött őt meghallgatni, ahhoz volt egy szava, amit mondjon. Mit mondott el Keresztelő János? Miről prédikált? Igen, tehát a mennyek országának eljöveteléről, Jézusnak eljövetel, ugye kiáltó szó a pusztában, útkészítője Jézusnak, és a megtérésről. Tudjátok, miről szeretnek ma az emberek prédikációkat hallani? A szeretetről, arról, hogy Istennek jósága mérhetetlen, arról, hogy a kegyelem milyen csodálatos. Ez a valóság. Az emberek ezt szeretik. És ez tényleg szép, de ez nem teljes. Keresztelő János a megtérésről is beszélt, és elmondta az embereknek, hogy meg kell térjetek. Ha nem, akkor nincs semmi közöttök Istenhez. Nincs lejegyezve pontosan az, amit ő prédikált. De ezek a témák fel vannak jegyezve, hogy mit mondott az embereknek, miről beszélt. Ne gondoljátok azt, hogyha mi elkezdünk beszélni a megtérésről, vagy arról, amit az emberek kell tegyenek, hogy ezzel elijesztjük őket. Nem kell félni attól, hogy az evangéliumot másoknak elmondjuk. Lehet, hogy vannak bizonyos félelmek, és természetesen, hogy van egy fokozatos időrend, amelyikben elmond természetesen, hogy nem kezdjük olyan dolgokkal a Biblia megismerését, vagy ismertetését, amitől tudjuk, hogy az ember nem értené meg, vagy megijedne attól. De nem kell kerülni, ahogy szokták mondani, mint a forrókását. Hanem amikor valamit úgy érzünk, hogy ez egy fontos igazság, és én legelső sorban meg vagyok győződve róla, akkor azt mondjam el. Egy utolsó kérdés, mennyi ideig prédikált Keresztelő János? Reggel 8-tól délután 5-ig. Jó? Ez egy jó munkaprogram. Mit szóltok? Egy érdekes történetet hallottam egy könyv evangélistáról, aki könyveket árult. Az ő természete olyan volt, hogy az első látásra az emberek nem nagyon kedvelték. Egy kicsit olyan morcos megjelenése volt, szűkszavú, nem sokat mosolygó, és egy olyan fél évig kínoszta a könyvárulását. Utána elmegy a főnökéhez, és azt mondja, én szeretnék felmondani ezzel a munkával. Nem, ez nem nekem való, ez nekem nem megy. És a főnökje egy értelmes bölcsember volt, és azt mondta neki, figyelj ide,
adok neked egy tanácsot, próbáld meg még egy hétig. És próbáld meg, hogy amikor bekopogtatsz egy ajtóhoz, és kinyitják az ajtót, ha érzed, ha nem, mosolyogjál. Nem nagyon tetszett ez a könyvevangélistának, de megpróbálta, elindult, és egy hétig ezt tette, egy hét után találkozik megint a főnökkel, és megint olyan bús, komor arca van, és a főnök rákérdez, hogy na hát, hogy sikerült? Árultál könyvet? És azt mondja, igen, a héten 3-szor annyi könyvet adtam el, mint azelőtt. És azt mondja, akkor miért nem mosolyogsz, miért nem örvendsz ennek? Azt mondja, de lejárt 5 óra. Most már nem vagyok szolgálatban. Most nem kell mosolyogjak. Most lehetek olyan, amilyen én vagyok. Sokan így fogják fel a misszió munkát. Elfogyott a könyv, akkor vághatom a kezem a zsebre, és lehetek olyan, amilyen azelőtt voltam. Én nem hiszem, hogy Keresztelő János ilyen volt. Nem hiszem, hogy amiután esetleg a pusztából bejött, vagy a pusztába egyedül maradt, akkor más lett volna, mint amikor prédikált. Ez megint egy olyan dolog, amit az emberek megéreznek. Lehet nem fogják elmondani, de ők érzik. Ők tudják, hogyha mi kétszínűek vagyunk, vagy hogyha amit mondunk, csak úgy színből mondjuk, és nem vagyunk meggyőződve, és nem éljük azt. Ennyit szerettem volna Keresztelő Jánosról mondani. Még egy néhány dolgot megemlítek az ember felépítéséről, és arról, hogy hogyan reagálnak, meg hogyan kellene mi felkészüljünk erre a munkára. Tudjuk azt, hogy az ember nem csak egyoldalú, hanem több dimenziója, vagy több részlete van az emberi lénynek. És a profétasság lelkének a tanácsa az, hogy ezeket nekünk összhangban kellene fejleszteni. Legelső sorban mi, és azután másokat is úgy nevelni, vagy úgy segíteni, hogy összhangos fejlődésben részesüljenek. Na most valószínű, hogy a lelkire teszi az egyházunk, a gyülekezet a legnagyobb hangsúlyt. Utána gondolom, és hogyha nem értek egyet, akkor kérlek, javítsatok ki, utána az értelmi, azután valamilyen szinten, de nem biztos, hogy ebbe a sorrendben a társadalmi és a fizikai fejlődés. Sokszor ezt már az iskolából megtanuljuk. Látjuk azt, hogy milyen az órarend. Hány olyan tantárgy van, ami gyakorlati. Talán zene, rajz és sport. A többi az mind papíron működik, vagy számítógépen. Vagy esetleg egy fél évben egyszer elvisznek a kémiai laborban, és ott megmutatnak 2 befőttes üveget. A lényeg az, hogy ezt mi úgy kellene saját magunkon segíteni, fejleszteni, hogy egyformán fejlődjön, és egyformán tudjuk ezt fejleszteni. A legnagyobb gond az, hogy óriási hiányok vannak a társadalmi fejlődésben. Az iskolában vagy az egyetemen úgy ismernek, hogy ez az a személy, aki nem jön el szombaton a vizsgára. Vagy ez az a személy, hogy mikor osztálykirándulás van, ő sohasem jön el, mert a vallása ezt nem engedi meg. És ebből kifolyólag nagyon sok társadalmi gátlásaink vannak. Mi nem merünk senkihez hozzászólni, mi nem merünk divathoz hozzászólni, ízléshez hozzászólni, nekünk nem lehet véleményünk, mert mi nem veszünk részt, mi nem élünk ebben a világban. De sajnos mi ebben a világban élünk. És hogyha mi azt gondoljuk, hogy nem vagyunk részesei, vagy hogy az emberek úgy egy olyan burokban látnak bennünket, és nem is közelednek hozzánk, akkor ne gondoljátok, hogy ez jó.
Jézus Krisztus azért imádkozott János Evangélium a 17. fejezetében, hogy Isten ne vegyen ki a világból. Mi maradjunk meg a világban, de nem akárhogy, hanem megtartva és gyakorolva azokat az értékeket, amelyeket ő átadta nekünk. Tehát, hogyha többet fejlesztenénk ezt a társadalmi részét, ami úgymond hitünknek, akkor az emberek nem félnének, nem ijednének meg tőlünk. Akkor elmondhatnák, hogy tehát ez az én barátom, ezt ismerem. Voltam nála otthon, ő volt nálam. Elmentünk együtt ide, vagy elmentünk együtt oda. Ez nem egy kakuktojás. Ezt én ismerem. Együtt van tevékenységem együtt vele. De mi viszont, hogyha elzárkozunk tőlük, akkor biztos, hogy senki sem fogja ezt elmondani. Ugyanakkor gondok vannak, amikor a fizikai fejlődésről beszélünk. Sokszor az emberek megszokták azt, hát az adventisták vagy a hívők azok, akik nem fotbaloznak, nem sportolnak, nem tesznek semmit, mert ez meg van tiltva, és csak a nagyon merészek tesznek valamit ennek érdekében. Ezzel az a gond, hogy Isten is másképp látja a dolgokat. Nagyon szép és kívánatos az, amikor valaki nagyon sokat tud, nagyon sokat olvas, és látszik az, hogy szépen beszél, van ismerete, de amikor elejébe tesznek például egy labdát, mellé rúg. Vagy azt sem tudja, hogy szaladni hogy kell. Ezek a rabinikus megjelenések, amikor természetesen ez nem csak a társadalmi megjelenésünkről beszél, hogy milyen fizikai állásunk van, hanem arról is, hogy hogyan működik az agyunk. És nagyon jól tudjuk azt, hogy az agyunk akkor működik optimálisan, hogyha egy egészséges testben van. Ezért mi adhatjuk a könyveket, ami az egészségről beszél, amikor mi nem vagyunk egészségesek, vagy nem gyakoroljuk azokat az elveket. Tudjátok, ez mennyit ér? Mint az a borsó, amit a falra hánynak. Ne gondoljátok, hogy valaki prédikálhat egy másik személynek, amikor ő maga azt nem hiszi, vagy nem teszi. Tehát erre a 4 részlegre oda kellene figyeljünk, amikor a saját életünkről van szó. És mérjük fel életünket. Mennyi időt, mennyi energiát szentelek arra, hogy legyek egy okos, értelmes ember, legyek egy lelki személy, legyek egy olyan valaki a társadalomban, akit ismernek, akit szeretnek, akit kedvelnek, aki bemehetek egy barátomnak a házába, és az befogad, és mennyi időt szentelünk arra, hogy legyünk egészségesek és fizikailag képesek mindenre, amire Isten teremtett bennünket. Sokszor az életfelfogásunk különbözik, mivel az iskola és a világ egy bizonyos mintát vagy modellt mutat be nekünk. A biblikus meglátás arról, ahogy a társadalomban kellene éljünk, az a bal felén látszik, és mi sokszor hiányban szenvedünk itt is, mert úgy nevelkedtünk. Nem fogok feltétlenül felolvasni, amit ott ír. Elmondok csak egy példát. Néhány évvel ezelőtt olvastam, hogy külföldön, nyugaton, egy bizonyos iskolában, vagy nevelési rendszerben
az állam azt a döntést hozta, hogy a tanároknak meg van tiltva a rögtönző vagy a tesztekről a jegyeket felolvasni a diákok előtt. És azt csak úgy lehet elmondani, hogy mindenkinek személyesen beírja az ellenőrzőbe. Ugye érdekes volt ez a döntés, ez a határozat, de meg is volt indokolva azzal, hogy így a diák csak önmagával tud versenyezni. Nem a másikkal, hanem csak önmagával. Hogyha mit tudom én, egy gyengébb jegyet kaptam, akkor igyekszem azon, hogy a következő alkalommal jobbat írjak, jobb jegyet kapjak. Hogyha viszont más valakivel hasonlítom össze magam, akkor azt mondom, hát ez elég jó, a másik gyengébb, mint én. Nem? Sajnos én is egy ilyen nevelésben részesültem, amikor az volt a fontos, hogy legyek az osztály átlaga fölött, az bőven elég volt, és nem pedig nem arra késztetett és biztatott, hogy a legjobbat adja magamból. Tehát igyekezzünk arra, hogy a biblikus modellt, másképp mondva a keleti modellt alkalmazzuk, amikor a nevelésről, vagy a mi életfelfogásunkról van szó. Tehát a csoport érvényesül, ugye, összedolgozok a többiek nem konkurensek, vagy akivel én versenyezek. Csoportmunka, másoknak segíteni, és a motto az, hogy mi győzünk. Olvastam az auschwitzi lágerekről, hogy amikor a zsidókat oda bevitték, és bezárták az ajtókat, majd gázat engedtek be, amiután mindenki meghalt, és a katonák bementek, hogy a holttesteket kihordják, egy nagyon érdekes jelenet volt. Az történt, hogy egy ilyen embertestekből álló piramis alakult ki. És a katonák megfigyelték, hogy legalól voltak a gyerekek, és az idősebbek, a gyengébbek. És úgy, ahogy felfele néztek, felül volt a legerősebb az egész közül. Az, amelyik felmászott, hogy egy utolsó lélegzetet, levegőt tudjon találni. Azt mondják, hogy válságos helyzetben látszik meg valakinek a jelleme. Hogyha az én elmém be van állítva arra, hogy én a társamon segítenem kell. Nem én kell érvényesüljek, hanem mi kell érvényesüljünk, akkor nem fog ez előfordulni. Legelső sorban egymás között kellene erre figyelni, és természetesen azután másokat is erre késztetni. Ugye értelmi téren a neveléskönyvben azt olvassuk, hogy amikor egy tanuló feláldozza a saját gondolkodás és ítélet erejét, képtelen lesz választani a jó és a rossz között. Nagyon könnyen csalódhat. Könnyen arra van késztetve, hogy kövesse a hagyományt és a szokásokat. Istennek nem az a célja, hogy mi megszokott hagyományokat kövessünk. Ugye a szombatiskolai leckében is erről beszélünk, és erről tanulunk, hogy térjünk vissza a Bibliához, és lássuk, hogy mit mond a Biblia ezekkel a hagyományokkal kapcsolatosan. A lelki téren nagyon érdekes, amit a Nagy Küzdelem című könyvben olvasunk. Sátán taktikájába beleillik, hogy az emberek tartsák meg a vallás formaságait, és nélkülözzék az élő kegyességet. Tudjátok, ez azt jelenti, hogy megvan a jelenlét, de nincs töltet. Megvan a forma, de az üres.
Többször alkalmam volt fiatalokkal beszélgetni. Amikor azt mondom, hogy fiatal, akkor kisebb személyre gondolok, mint én. Valamilyen szinten magamat is fiatalnak könyvelem még el. Egy táborban voltam, és egy szemináriumot tartottam ott a fiataloknak. Többek között megkértem valakit, hogy keressen meg egy szöveget az Apostolok cselekedete című, tehát az Apostolok cselekedete könyvéből a Bibliában. Nagyon furcsa volt számomra az, hogy az a személy az Ótestamentumban kereste ezt a könyvet. És nem találta, mert nem volt ott. Nem egy olyan személy volt, aki nem ismerte volna a Bibliát. Az egyházban nőtt fel, és egyszerűen gyülekezetbe vagy imaházba járó személy volt, de ennyi. Nem olvasott, nem imádkozott, nem semmi mást. A szülei, a családja azt gondolta róla, hogy milyen hűséges, keresztény, jóindulatú gyerekünk van, minden szombaton ott van, 9-től 12-ig, délután 5-től 6-ig, péntek este is eljön. De nem tudták azt, hogy ez csak formaság. Úgyhogy nagyon vigyázzunk arra, és tegyük fel saját magunknak a kérdést. Az, amit teszek, tudom, hogy miért teszem? Amikor adok egy könyvet, amikor esetleg 10 teszek, tudom, hogy miért teszem azt? Amikor imádkozom, amikor énekelek, tudom, hogy miért énekelek? Amikor elmegyek imaházba, felteszem-e magamnak azt a kérdést, én miért vagyok itt? Higgyétek el, sokan annyira unják végighallgatni a prédikációkat, vagy ott lenni az imaházban, hogy el sem hiszitek. És hiszem, hogy azok a fiatalok sohasem tették fel ezt a kérdést. Én miért vagyok itt? Utolsó sorban fizikai téren itt ki szeretnék emelni egy nagyon fontos gondolatot ebből az idézetből, amit az elején is említettem. Nagyon fontos gyakorolni azt, amit másnak tanácsolok. Az egészségügyi karavánra visszatérek egy keveset. Velünk volt egy olyan személy, akiről látszott, hogy nem nagyon egészségesen él. És jött egy személy, és végighallgatta ott a tanácsadást, meg mindent, és úgy megjegyezte a végén, azt mondja, hogy jó, ti mondjátok ezt, de közületek is van olyan, aki nem így él. Mert ha így élne, akkor nem úgy néz neki. És ez elgondolkoztató volt, mert a neveléskönyv azt mondja, hogy a tanító is, vagy az, aki mást akar tanítani, nevelni, az is nagyon szigorúan be kell tartsa azt, amit mond. És ez nem más, mint amit Pál apostol kijelent, amikor azt mondja, miután prédikáltam, miután nektek elmondtam, arra igyekszem, hogy én is úgy éljek, ahogy elmondtam. Lehet, hogy vannak olyan dolgok, amelyek nehezek, de Jézus Krisztus azt mondja, bízzatok, én meggyőztem a világot. Hogyha valami nehéz, vagy lehetetlennek tűnik, akkor emlékezzetek ezekre a szavakra, mikor Jézus Krisztus arra bátorít, hogy ne adjuk fel. Talán bekopogunk egy ajtóhoz, ott nem nyitnak, vagy ha kinyitják, akkor visszautasítanak, vagy a kutyák kergetnek ki, vagy ki tudja, mi más történik, de ez nem egy kifogás, sem egy ok arra, hogy feladjuk. Keresztelő János addig végezte a munkáját, amíg élete tartott. Eljött az alkalom, amikor neki is lejárt az ideje, azon túl nem tehetett semmit, de addig
Én meg vagyok győződve, hogy mindent megtett, és legjobban, ahogy ő csak tudta azt tenni, azért, hogy Istennek dicsőséget hozzon. Jézus Krisztus a Pilátussal tartott párbeszédben elmondja azt, hogy mi az ő élet célja. Emlékeztek erre? Jézus azt mondja Pilátusnak, én azért jöttem, hogy az igazságról tegyek bizonyságot. A kérdésem az lenne, vajon mi tudjuk, hogy mi az élet célunk? Hogyha nem, akkor próbáljuk megtalálni. Van egy nagyon szép közmondás, nem tudom pontosan, hogy ki mondta, vagy ki találta ezt ki, de nagyon sokat mondó. Valahogy úgy van megfogalmazva, ha nem találtál valamit, amiért megéri meghalni, akkor nem érdemes élned. És én hiszem azt, és elmerem mondani, hogy Istennek igéjének a hirdetése, Istennek dicsősége egy elégséges ok arra, hogy mi az életünket szenteljük oda. Én hiszem, hogy ti azért vagytok itt, és azért imádkozom, hogy Isten erre adjon erőt az egészünknek. Köszönöm szépen a figyelmet, és kívánom a Jóisten áldását és a Szentlélek jelenlétét a ti életetekben. Köszönjük szépen, Edmond. Meghívlak, hogy álljunk fel, és fejezzük be a ma estéli istentiszteletünket a 442-es számú énekkel, Tűző napfényben érő kalászok. Mennyei Jó Atyánk, köszönjük ezt a napot, amelyben annyi áldásban volt részünk. Kérünk, segíts meg, hogy ezek a tapasztalatok bátorítsanak arra, hogy máskor is részt vegyünk a misszió munkában. Segíts meg, hogy a gyülekezetekben ifjú csoportok alakuljanak, amelyek könyvet osszanak,
vagy bármilyen más módon terjesszék az evangéliumot. Köszönjük ezeket a szép tapasztalatokat, közben szeretnénk járni azokért az emberekért, akihez eljutottak ezek a könyvek. Lehet, hogy egyesek már ma este is elkezdték őket olvasni. Szent lelked legyen jelen közöttük, te küld el, és segíts meg, hogy megértsék. Köszönjük az üzenetet is, amelyet intéztél ma este hozzánk. Legyen áldva mindenért a szent neved. Maradj mi közöttünk, az Úr Jézusban kérünk. Amen.